Sziasztok, Painfo vagyok, és ez itt egy újabb videó, egy újabb kooperációs videó családdal. Sziasztok! És ebben a videóban Spanyolországgal és még... Svájccal leszünk, úgyhogy megpróbáljuk velük nyerni, és Spanyolországgal is megtaláltunk egy ellenfelet, és mindjárt megnézzük, hogy kik azok. És az ellenfél... A Chelsea! Ne! Nem, a kedvenc csapatom. Nagyon nagy labda Kostának. Kostá befelé húzza. Szép, Callejón 1-0! Callejón, végre. Az előző viszont már két meccs is gólképtelenek maradtunk. Hát jó, mondjuk az egyik lehet csak fél idő volt. De most legalább megtörtük. Megtört a gólcsend. Szép volt a passz amúgy. Cazorla! Cazorla! Lőd be! Ez mi volt? Baj. Nem baj. Iniesta-val mennek a szögletek. Főleg, hogy Callejón adja be. Lövés! És pont középre lövik Kosta. És pont hozzájuk passzan. Tudom. Fabregas! Fabregas! Most! Nagyon jó! Fabregas Chelsea ellen gólt lőtt, így érdekesen hangzik. Bár régebben még nem hangzott olyan érdekesen, hiszen az Arsenal játékosa volt, de ez elég szép gól volt. Nem. Mindvégig, nehogy lefad. Jó ez le, én meg kiagyom. Én is. Fussál Zsondjábával. Annyi. Mi? A kapus! Ez labda volt. Eltolta a labdát, és a játékos így elesek. És kapott is egy sárgát, de hát persze, jobbra lövi. De hát. Retardáltad? Az előbb volt egy kis gombi után Csicska, de hát kapott egy nagyon kivéthető gólt. Nem igaz? Csak fel kellett volna emelni az egyik kezét is ennyi. De nem, ő inkább hátra esik. Nem mondod! Második kapra lövésük. Egy Kamu 11-es. Milyen szinkronban táncolnak a szurkolók. Istenem, ekkora mákot nekünk be, ez sose menne be. Itt inkább adom Fabregasista. Hahaha. 8 mentés, vagy 7 mentés volt a kapu. Fejes. Lő, lő, lő! Csordolá! Gyönyörű. 3-2 az állás. Futok. Jó van. Fajunk be, srácok, megérdemelt ez a vezetés. Mindjárt megnézzük majd a félbe is a kutyákat. És közép! Gyere! Tudok, csak valamiért megállt Kosta. Most! Kosta! Kosta, Kosta. Vivien. Fél idő. Transzban. Nem baj, 3-2 az állás. Nézzük meg, hány lövésből lőttek két gólt. Kettőből! Ki hitte volna? Hát, eléggé illuminálunk, bár nem tiki-takával. De hát ez olyan a legnagyobb. Nem mondod komolyan! Ilyen a hibáron nincs! Három kaprölövésből! Esküszöm meg, és Zuma valami csodavédő! Ez szép csel volt! Nem mondod, nem mondod! És négy lövés! De ez mi a... Négy lövésből négy gólt lőttek! Ez baromság! És nem is megérdemelten. Tizet. És nem is megérdemelten, ez a vicces. Mi? Persze.
5 lövés, 5 gól. Ez most így halál komoly. Miért én már faszomba? Már bocsánat. Már nem tudom más mondani. De ennek semmi értelme nincs így. Igen, az oda Ramiresnek. Kihagyjuk. Persze! Ez a rohadt anyátokat. Nem akarod kihagyni? De! Ők ezért kaptak 11-es csak úgy. Jó, akkor inkább repülj egyet. Persze! Ezt nem mondjátok, hogy ez a világ kamuja! Ennek komolyan mondom, értelme nincsen. Mindjárt elmegyek pesezni. Ez cső. Szar FIFA. Hoppa. Bocs. Most nincs hátul az a nyomorult! De nem éri el a labdát, és lefújja. Hát ez szánalmas volt. No comment. Jelent a következő mérkőzés. Na jó, van a következő meccs. Svájccal van és ellenfelünk a QPR. Tarapta. Inkább leszerelek, bocs. Indítás. Nem. Drömics! Nem igaz! Pifolt, nem baj. Biztató előjelek vannak. Seferovics! Seferovics! Drömics! Az hogy? Hogy az anyád, tüzös? Hogy védte ki? Na jó, Shakiri beadása. Steiner? Nem. Na, két csalagos cserezés van szóval vele, ezt nem kéne. Oh, nagyon nagy labda! Drömics! Egy Drömics! Josip! Josip vagy. Végre! Benne volt az utolsó reménységem, hogy hátra tud valami kezdeni a svájci válogatottal. A mázlit, hogy a fejéről, az arra sétáló ember fejéről odapattan fel elé. Nem túl fair játék így. Öcsém! Büszkelet magára. Legyen is. Ezt nem vittem tovább. Értéled onda az összes sögletet. Green hirtelen valami... Ja, 40-re kapott egy kötényből. Tudod. Most! Így is jön. Smeti! Ez az! Meg Smeti. 2-1. Hát ezt nem teljesen így akartam azért ezt bevallani, de... Jó volt. 8 kapulövésünk van 26 perc alatt, nekik egy. Mi az állás? 2. Megvetni. Most! Nagyon nagy! És túl! És az indítás! És a befejezés, kérlek! Köszönöm szépen a passzot! Megszületi. Muszáj volt leadnom. Menjen, ne menj már el! Tazd ne! Bocsánat, megint! 3-1. Drömics! Nagyon szép volt a csinál. Nem azt vagy neki. Csak most már be kéne fejezni. Így ugye szörgeted befejezni. Az milyen? Jó, fél időben 3-1 az ellen. Jöttek egy rohadt nagy volt, és hát eléggé dominálunk, mert 15 kapulövésünk volt nekik, meg 2. De ahogy az előző meccsből is tudhatjuk, ez semmit nem jelent a FIFA-ban. Úgyhogy remélhetőleg szerencsénk lesz és nyerünk. Csak! Előtt! Performi csod! Köszönjük vagyunk. Milyen köszönjük?
passzolt ki a szélre, sorfa mellé. Az lesz. Seferovic, bum! Gyönyörű. Ari! Jókor jó helyen, ez Seferovic, a valóságban is, de nem baj, jó ez. Még egy, ki kell kihasználni kóban egy szegedőre. És az Drimic most nagyon nagy. De jó, hogy át harcol leveszi. Ezt pedig! Mégsem megmenti. Mondjuk ez egy kicsit mákos volt visszabálytulani is, de... Nem baj. 5-1. Az összes dühünket kiadjuk ezeken. Indíts! Nem volt les, emeld át! Nagyon szép, Seferovic! 6-1. Meg lesz a 8-1. Hiszem kilépnek, az a baj. Kitámadnak. Ezért tudjuk őket ilyen gyorsan végigjátszani. Fokker! Közép! Most! Új, ez gyönyörű volt! Tekerd el mellette! Bum! És Mester 3-as! Körülbelül 5 perc alatt? 7-1. Megveszi neki sejtök, ha Mester 3-asra, de leszarja mindenki. Tudjuk. Jön egy! Belaggoltam. Közben rájöttem, hogy nem. És? Nem. Nekem tetszett? Jaj, ez meg így nyomorult volt. Jaj! Megmeti volt meg ám ez is. Jaj! Seferovic! Megállt az egész játék! Ellaggolsz! Nézd! Harry Seferovic, Mester 4-ese! A leggyengébb játékosunk a csapatban, és 4 gólt lő. 4-et. Jaj. Felvágták picit. Jó, Ferdinand. Jaj, Harris. 8-1. Talán, hogy odafejeltem neki. Hoppá. Jó, Charlie Austin azért nagy lövő. 8-1. Végre. Azt a mindenét, azért az első meccs után ez jól esett. És ezzel bennmaradtunk az első osztályba szerencsére. Ajjajjajjajjajj, azért az első meccset szívesen elfelejteném. A Szefer úgy kapott egy 9,9-et. 4 és a két gólpassz. A következő epizódban Svédországgal és Szlovéniával fogunk játszani, úgyhogy ez egy jó epizód lesz, Zlatan. Nem van a válogatottban? Igen, még igen. Remélhetőleg benn van. Jó van, úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, hogyha tetszett, dobjátok egy lájkot, hogyha nem tetszett, dobjátok egy diszlájkot, és írjátok le a komment szekcióban, hogy miért nem tetszett ez a videó. Köszönöm szépen családnak a részvételt. Én Painful voltam. Én család vagyok. És a viszont hallásra.